1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Jó volt a házasságunk, és még az elején voltunk, mielőtt megismerkedtünk a 2 = 1-jel, és miután elvégeztünk egy tanfolyamot, megerősített bennünket abban, hogy milyen alapjai legyenek a házasságunknak. Ez jó útra való volt nekünk. Az első tanfolyamot azt még 3 éves házasként végeztük, és ott volt az első babánk, ott csúszott-mászott, így gyakorlatilag alig tudtam odafigyelni, és szinte semmit nem vigyeztem meg. De mégis a magok valahogy úgy elvetésre kerültek, és ezért elmentünk aztán egy újabbra, aztán mi is tartottunk a végén, és ahogy megismertük egyre jobban a témákat, mindegyik téma egyre jobban kibontódott, és egyre többet adott. Például amikor fölismertük azt, hogy szövetséges társak vagyunk, az valami elképesztő elementáris erővel hatott ránk, hogy egymásnak hátunkat vetjük, és harcolunk egymásért, és hogy nem állhat senki közénk. Ezek nagyon érdekesek voltak, mert én ilyen befelé forduló ember vagyok, és ezért az ilyenfajta embereknek az, hogy a gondolatait kitárni, az egy kicsit nehezebb ügy. De rájöttem, hogy ezt kell tenni ahhoz, hogy egy test legyünk, hogy valóban átlátszóak legyünk egymás előtt. Nekem a gondolataimat meg kell osztanom a Tímával. Például a közös imádkozással kapcsolatban is imádkoztunk közösen, de valahogy mindig gondot okozott erre időt szakítani. Mindig, amikor kurzusokat tartottunk, és eljutottunk a közös imádság leckéhez, mindig megítéltük magunkat ebben a dologban. Úgy látjuk, hogy Isten munkálkodott folyamatosan az életünkben ezen a területen, és már sokkal többet imádkozunk közösen, tudatosan. Hát a közös imádkozásban az volt a hatalmas nagy felismerés, hogy együtt vagyunk bent a belső szobában, Isten előtt állunk, és Isten előtt az ember ugyebár nem képmutató, hanem önmagát adja, azt mutatja, ami van benne, a szívét osztja meg Istennel. És akkor ebben a folyamatban lehet benne a társam. Ez az, ami ennek az egész közös imádkozásnak a lényege, hogy ez olyan intim együttlétet ad Istennel és a házaspárral, hogy az úgy összekovácsol minket, teljesen egy gyurmáz minket. Azoknak ajánlom a házas tanfolyamot, akik szeretnének egyek lenni, akik az egész földi életbe gondolkodnak. Így van, mindenképpen azoknak ajánlom én is, akik egy életre tervezik a házasságukat. Az elején mindenki egy életre tervez, csak aztán jönnek a gondok, a nehézségek, és mindenki azt gondolja, hogy most akkor lecseréli, mert a világban ez szokás, ha valami elromlik, lecseréljük. De Istennek más terve van. Istennek az a terve, hogy helyreálljanak a házasságok. És az a jó hír, hogy lehet is. Hát igazából azt kell mondanom, hogy a házasságunk előtte még csak úgy kb. Úgy próbáltuk, hogy úgy laikusan, hogy kb. Hogy lesz jó. Nekem azért tetszik ez a házas tanfolyam, mert ez nem ilyen általános, hanem konkrét témák, konkrét téglák, amiket, hogyha összerak az ember, alkalmaz és használ, akkor abból valóban fölépíthet egy olyan házasságot, ami nem fog leborulni 10 év után, 20 év után, 40 év után, hanem az egy egész életen át tart.